Mostani rendezvény, ez is számomra nagy örömet jelent, és köszönöm szépen igazgató úrnak a meghívást. És a hangsúlyt szeretném arra helyezni, hogy valóban ez egy környezetkímélő beruházás, amelyben az emberszerető Istennek a műve, és az Istent és ember tisztelő embernek az alkotása kiegészítik egymást. Itt most nem sérül a keresztény értékrend. A keresztény értékrend csúcsán az Isten van, és Istennek a természet fölötti adományai, úgynevezett kegyelmei. Utána következnek az Istenre értelmük és akaratuk által hasonló teremtmények, az angyalok és az emberek. Aztán jönnek Istennek egyéb teremtményei, az állatok, a növények és az élettelen dolgok, illetve az ember alkotásai, a kultúra, a tudomány műveitől kezdve a kapanyélig és a pénzig. A pénz is érték, de az értékrend alján. Nem célként, hanem eszközként. Ha azonban az értékrend csúcsáról az Istent eltöröljük, mindjárt megvan a veszélye annak, hogy fejreáll az egész, és akkor mi kerül az értékrend csúcsára? A mi urunk, a pénz, ahogy Adi ezt elég világosan megírta. És ennek nagyon szörnyű következményei vannak. Többek között az, hogy a heti karcsi, bocsánat, így mondom, a Charlie Hebdo 11 millió példányban megjelenhet, óriási hasznot jelent, és senki se törődik azzal, hogy közben 3000 embert megölnek Nigerben, Nigériában és másutt, akiket azért ölnek meg, mert a szegény muzulmánok azt hiszik, hogy minden európai keresztény, a Charlie Hebdo munkatársai is. És az, hogy most nemrégiben is 3000 embert kivégeztek, lefejeztek, keresztre feszítettek, megerőszakoltak, annak még hírértéke sincs, nagyon sok sajtó van. Mert az ő uruk a pénz. De ugyanígy állunk az olyan beruházásokkal, amelyek szennyezik a levegőt, a vizeket, elveszik az állatok életterét, zöldelő erdők helyére beton rengetegeket helyeznek el, génmódosított élelmiszerekkel fertőzik az embereket. Ezért is örülök annak, hogy itt most nem erről van szó. Valóban, ahogy már itt elhangzott, egy környezetkímélő beruházásról van szó. Itt a Tavasbarlang mellett hadd mondjam el, hogy a víz és a tó milyen kedves volt Jézus szemében. Megkeresztelkedett, mint tudjuk, a Jordán vizében. Úgy rendelte, hogy vízzel történjék a keresztelés, szimbolizálva, hogy ahogy a víz mossa le a testnek a szennyét, ugyanúgy a keresztvíz mossa le az embernek a lelki szennyeződését, a bűneit. Az a víz, amelyet én adok, örök életre szökellő vízforrás lesz bennünk, mondja a szamariai asszonynak, vagyis az ő kegyelmét is a vízhez hasonlítja. Az apostolokkal tartott edzőtáborozások jó része is a Genezáreti tó partján történt. Gondoljunk itt a háborgó tenger lecsendesítésére, a vízen járásra, a csodálatos halászatra, vagy éppen arra a beszédére, amelyet Lukás evangelista szerint Jézus Péter csónakában ülve mondott a parton álló embereknek. Mennyei Atyánk, szálljon le áldásod erre a látogatóközpontra és az egész Tavasbarlangra, mindazokra, akik ezt a központot felépítették, illetőleg felépítését lehetővé tették. Áld meg mindazokat, akik itt dolgoznak, és mindazokat, akik ide látogatnak, a mi Urunk Jézus Krisztus által.